Sziasztok, sziasztok! Köszöntök itt mindenkit a séfmentes csatornán. Ugye a séfünk elveszett, konyhában újra én vagyok, mint ahogy eddig is én voltam. Mai nap egy húsmentes fasírtot készítettem. Ebbe káposzta van, fehér káposzta, hagyma, fűszerek, tojás, zappehelyliszt. Tehát ez igazándiból ezt mondható, hogy egy ilyen vegán, gluténmentes kajának is mondható. Nagyon jó alternatívája lehet annak, hogy ez a kaja ez nem húsból készült, hanem különféle zöldségekből és fűszerekből. Hogyha kíváncsi vagy rá, hogy ez a húsmentes finomság, ez hogy készül, gyertek és tartsatok velem, megmutatom. Vigyázat, becsapódás! Jövök én is, ez érdekel engem is. Iratkozzatok fel, lájkoljátok, na nézzük! Először is azzal kezdem, hogy felszeletelem apró szeletekre a káposztát. Itt a káposzta, itt a kés, megpróbáljuk ezt így ilyen vékony szeleteket ebből. Következő művelet a hagymakockázás. Az előző videóban eléggé meggyötört ez a hagyma engem. Azt mondta egy kedves néző, hogy vizet kell a számba rakni, és akkor minden jó lesz. Kifolyik a víz a szám, simmering és a pofám. Ó, a csípi ez így is! A te lájkodra is szükség van. Következő fázis, ugye az összeszeletelt káposztába csapunk bele egy kis zappehelylisztet. Egy, kettő, három. Beletesszük a hagymát. Na, jöhet bele a só. Nyomunk bele egy evőkanál sót. Ezt így szétszórjuk benne. Teszünk bele borsot. Nem tudom mennyit. Mindenki annyit tegyen bele, amennyit, ahogy szereti. Ha jó fűszeresen szereti, akkor nyomhatja bele. Na nézzük meg ennyivel. Jó, tegyünk bele egy kis fokhagyma őrleményt. Lesz ettől íze bűze. Arra gondoltam, hogy teszek még vele ilyen fűszerköményt. Ez nem tudom micsoda. Ez ilyen valami darálmány. Ezt is így egy kicsit így összeforgatjuk őket, hogy találkozzon mindenki mindenkivel. Teszünk bele egy kis cayenne borsot. Na nézzük ezt a tojás dolgot. Azt hittem lakik benne valaki.
3. Ezt így összekeverjük, hogy itt is egyenletesen legyen mindenfele. Jó, tegyünk még bele egy kis lisztet. Ezt keverjük bele, aztán még majd rakunk bele egy kis tojást. Ez a liszt meg az a tojás fogja ezt így majd ezeket a zöldségeket itt összeragasztani, hogy legyen ennek valamilyen formája. Na nézzük ezt a tojást. Itt van a tojásos pohár. Ezt így kinyitjuk, nem lakik benne senki. Nagyon jó. Az öreg kakas elintézte, hogy legyen itt tojás. Na kérem szépen, elérkeztünk arra a pontra, amikor már jónak mondható ez a keverék itt, úgyhogy kezdjünk is el sütni, mert nagyon telik az idő. Itt mindjárt 10-et rakunk, és akkor indulhat a sütés. Teszek vele egy kis olajat a serpenyőbe, ezt lehet egyébként zsíron is sütni, de most én olajon fogom sütni. Hát nem golyókat fogok belőle formázni, hanem ilyen lapos formával próbálkozom. Igazándiból ez egy ilyen kézzel-lábbal történet lesz. Ezt így belenyomkodjuk a kanálba. Hát persze mondjuk még nem elég meleg az olaj, úgyhogy azzal várni kell. Na, kis időt el kellett vele tölteni, hogy melegedjen az olaj. Szerintem most már olyan állapotban van, hogy akár meg is lehet próbálkozni vele. Úgyhogy most ugye a evőkanálra tettem ebből a káposztás cuccból egy adagot, és ezt így megpróbálom így szépen így. Hopp! Ajjaj! Így bele tenni. Na, a széle már pirul, úgyhogy megpróbálom megfordítani ezt a dolgot ezzel a csipesszel, de ez nem úgy közlekedik, ahogy én szeretném. Hőha, baj van. Így ne. Na nézzük meg, hogy megsült a másik oldala is. Igen, szerintem jó lesz. Vagy jó lehet ez. Tegyünk még vele egy tojást, mert kicsit még puhának érződik ez a keverék itt. Ez a tojásbontás, az a kedvencem talán. Így. Jó. Azt így ide belezúttyantjuk. És akkor ezt így még összekeverjük. Hát ha aztán kicsit keményebb lesz tőle az állaga, hogy próbálkozzunk tovább. Veszünk itt egy kis anyagot. Belecsapjuk óvatosan az olajba. Minket ne égessen meg, csak a pogácsánkat süsse meg. Na, akkor véget értünk a pogácsáknak a kisütésével. Így néz ki. Nem tudom, hogy látszik, mint látszik a legjobban. Ilyen lett a művünk. És akkor nézzünk meg egyet is, hogy akkor ez hogy néz ki valójában. Tehát eleje, hátulja, közepe. Ugye káposzta van benne, hagyma, tojás, zappehelyliszt, fűszerek.
igazándiból a fűszereket azt mindenki ízlése szerint, szája íze szerint rakja bele. Igazándiból mennyiséget nem fogok tudni mondani, hogy most ebből ennyit, abból annyit. Ahogy szereti, tettünk bele fokhagymát, tettünk bele fűszerkeményt, őröltet, tettünk bele egy kis cayenne chilit, hogy legyen egy kis pikánsága neki. Nézzük meg, hogy sikerült. Szerintem jó lett egyébként, és azt mondom, hogy nem is annyira érződik rajta az, hogy nincs benne hús, tehát hogyha valaki sajnálja az állatokat, vagy meggyőződésből nem eszik húst, szerintem ez egy nagyon jó alternatíva lehet arra, hogy pótolja az ember azt az érzést, hogy mégis húst eszik, de mégse eszik húst, tehát na mindegy, ez ilyen kicsit olyan érdekes megfogalmazás lett. Jó, oké, hát ez így sikerült, köszönöm szépen, hogy végig izgultátok velem ezt a sütésfőzést itt a mai napon. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok rá egy lájkot, írjátok meg a véleményeteket, esetleg, hogyha valaki kipróbálta, és van már róla tapasztalat, akkor azt is szívesen várom. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, sziasztok!